változtatások lesznek. Lesz-e krumpli? Nagyon sokan kérdeztétek. Most elmondom. Igen, lesz. És hála jóság több lesz, mint tavaly. Lesz tőkrumpli, hagymás krumpli, meg földkrumpli, akkor lesz sült krumplink is, krumplipürej, krumplileves, meg krumplifelzelék is lesz. Csak már nem 15 kilós zsákba lesz, hanem 8 kilós zsákba. Ezt vágjuk csak ki, mert fordítva akartam, hogy én nem jól mondtam. Ha már meg vagyok bolondulva, annyi mindenre kell figyelni, he. 2026-ban nagyon sok változtatások lesznek. Lesz-e krumpli? Nagyon sokan kérdeztétek. Most elmondom. Igen, lesz. És hála jóság több lesz, mint tavaly. Lesz tőkrumpli, hagymás krumpli, meg földkrumpli, akkor lesz sült krumplink is, krumplipürej, krumplileves, meg krumplifelzelék is lesz. Csak már nem 15 kilós zsákba lesz, hanem 8 kilós zsákba. Ezt vágjuk csak ki, mert fordítva akartam, hogy én nem jól mondtam. Ha már meg vagyok bolondulva, annyi mindenre kell figyelni, he. 2026-ban nagyon sok változtatások lesznek. Lesz